Elvileg kijöttem ebből a fura rejtek helyről. Where to first? We could take care of any lingering business in the realms. Or investigate those pieces of Asgard. Either way, we're with you, brother. Asgard utolsó maradványai. Lunda also mentioned there's going to be a get-together to honor Brock's memory at Rab's Tavern in Svartalfheim. I'd like to go. Ezek el lehet búcsúzni a drága törbarátunktól, hogyha jól értem. Mi az Isten találtam még Jotunheim ereje. Életerő alapján. Aha, mindent a életerő valami jól lesz, jó. Na nézzük, mi maradt itt még le? Asgard maradvány került be ide. Asgard maradványa. Hát akkor oda is megyünk, meg is nézzük az elsőt. Az a biztos. Ha! Most Freya ül benne a kis szánban. Mimir, there's something I wanted to ask you about. Hildisvini told me about your visit to secure Hel's army, but was reluctant to elaborate when it came to negotiating with Hraesvelgr. Ah, yes. Well, I can see why he'd hold off on some subject until he saw if we survived the battle. Mimir, what exactly did you promise the large bird? Oh, nothing too horrifying. It's just that she'd like to retire. Retire? Hel's eagle wants to retire? Indeed. And don't ask me what she expects to do with her free time. I assure you there is no reassuring answer. Can she even do that? Not be Hel? Apparently so. She just requires relief. Someone else to step in and become Hel, as it were. Not exactly an office many would wish to occupy. Aye. Terrible weather, infinite hours, and the possibility of unleashing terrible mischief on the realms if they're careless. Or worse, if they aren't completely trustworthy. But if she were to leave without a replacement? Complete chaos, yes. Well, I'm sorry I asked. Na, és itt mit kell csinálni? Your master is no more. Be at peace. Have it your way then. You'll need to get around that shield! Come on, Kratos! Off your back! What? Nincs olyan feltámasztókő? Ad egy, ha már itt kezdünk. Eldőltem, tényleg eldőltem. Hát beszarok. Azért ezt veszek magamhoz, úgy látom az enyhelyjárókkal kell harcolni, azok meg mindig is sunyik voltak. Van egy vásárló. Hi, Kratos. What is wrong? No, nothing. It's just, don't know if you've heard, but we're gonna say goodbye to Brock in Svartalfheim. A funeral? Yeah. We're meeting at Rab's Tavern in Nethervalir. We will be there. Viking temetés. My lady. Impressive. What do you need, handsome? Hát hogyne? Hullva projekt. Mi van? What? Ez micsoda? Oh, heading up already? Got time to chat? Still unpleasant!
Ne. Bifrost képességet csinál. Nem rossz, nem rossz. De hiányzik 700 XP. No. Ja. És akkor a relikviákat visszarakom a projekt. Hát beszarakom olyan. Kipróbáljuk, megnézzük. De az idő lassításnál szerintem nem lesz erősebb soha. Clear. You may tell a story, if you wish. Am I preferable to silence at last? A rare day. I'm touched. But since you mention it, there has been one on my mind of late. It goes back to my earliest days, when I had little more to do than observe the mortals who pass. Brother, you smell trouble, yes? Careful, brother. You're covered in bifrost. Look for the horn! Take it off, man! You've got this! Use your shield strike, brother! Well, if there's more of these Asgard fragments out there, the Einherjar will continue to be a nuisance for the realms. Only if we do nothing. The realms will never heal if they remain. How many more? Only one way to find out. 10 darab! Hűha! Hűha! Ennyi volt? Aztán van valami event. Na térkép, mutasd nekem. Azt mondja, hogy hiányzik 3 erekje, egy Asgard maradvány. Van még egy? Jó. Egy elásott kincs, amihez nincs meg a térképen. Ja. It's strange. There are still signs of the world serpent all over the lake. But we saw him disappear at Ragnarök. That could only mean the legend was true all along. That blow from Thor sent Jormungandr straight back in time. A younger Jormi, fresh from Jotunheim, would grow into the serpent we know. When we first met the snake, you said that he found a trace familiar. Perhaps they met in Jotunheim. Perhaps so, brother. We'll have to ask the lad for that story when we next see him. Na, fönn a hídon kell harcolni. Ennyi idő alatt csak betöltött a fej. Helyes. Nézzük mennyi damage-et tol ki, bár igazából az a képességek utáni képességre hat.
This is the last. A börtönbe. Siess a börtönbe, amely elesett Niflheimben. Lehet, hogy a mindenség atya eltávozott, de mi teljesítjük az akaratát, és biztosítjuk, hogy a rabok soha ne lássák meg újra a napfényt. A királynő. What? Can't they sense Odin is dead? They are so... They will always be loyal to him, alive or dead. It is a matter of honor. Yes, they will continue to follow his orders and keep the realms under his thumb. Not for long they won't. A börtön. Jaj, ne. Ne. Említették, hogy amikor kijöttek a barlangból, említették, hogy elvileg az egyik valkűr, a valkűrt valkűr királynőnek neveztek ki az új Odin. Lehet, hogy ő a királynő? Na, tehát akkor itt elmaradt 3 ereki, meg egy elásott kincs. Jó. Azt mondja, hogy ismeret és egy nornáda hiányzik. Asgard maradvány. Jó, akkor ide megyünk. Svart Alfheimba. When Jormungandr attacked Thor in Asgard, it seemed personal somehow. But there's no way they could have met before that, is there? I've been pondering that, and I have a theory. We know the lad spent his time in Jotunheim learning soul magic. Perhaps the serpent figured in. You mean Atreus placed some other giant soul into him? Someone who already hated Thor to begin with? Exactly! Though that doesn't narrow it down much, I grant you. I wonder if Yorm even remembers after all this time who he once was. Szindre Elzához visszamegyek, mert én úgy emlékszem, hogy a Ratataskrnak nem adtam le az összes küldetésemet. De nem vagyok biztos benne, a kígyókat leadtam. Ah, our illustrious summoners have returned. Hello, Ratataskr. Hello, Master Kratos. What you've accomplished for these realms is truly something I never thought possible. Rest assured, good Master Brock would be proud beyond measure, even if only to express it in his love language of profane non-sequiturs. Ah, but he is terribly missed. Yes, he is. Now, there is one rather interesting development to apprise you of. The detonation of Asgard shook the world tree to its very roots, dislodging a great number of realm seeds. I thought you might wish to have them. My little way of saying, thank you for preventing my death by immolation. You're welcome. Te csak Yggdrasil mag. Birodalmakat tartalmazom. Felfedezetlen területeket. Better late than never. Incredible! The 9 realms are no longer in horticultural danger. I cannot thank you enough, but perhaps this will suffice. Arrogant believes he has evaded punishment just because you fixed his blunder. He is sorely mistaken, of course. He will be in a remarkable amount of trouble. Once I figure out how to punish someone whose narcissism renders him invulnerable to all forms of emotional warfare. Now, what else might there be to discuss? Kaptam valami pajzs szélt, szereléket. Azt mondja, hogy egy elemi vihart, ha megszakítasz kék gyűrűs támadásokat, vagy hárítás. Hát,
Ja, hagyjuk. So were you always a freakishly large immortal squirrel, or... Don't forget handsome. No, I was once a regular squirrel. The same size as these wispy, spectral versions of myself, in fact. I was unremarkable. I stumbled upon the tree near what should have been the end of my life, the victim of a random act of predatory savagery. But the tree, it had other plans for an insignificant creature like me. But I have prattled on for far too long. I will leave you be, Master Kratos. Well, I'll leave you to it. I am already here, Master Kratos. Perhaps there was some confusion. This is for calling me out here, not for when I am here. Do you just like hearing the sound of the chimes? I suppose they do sound very pretty. Master Kratos, this feels very uncharacteristic of you, but if you enjoy the pretty chimes that much, I will allow you to indulge. Yes, you've done it. Well thrown. Ah, the sound of the chimes is not unpainful at this distance, so perhaps you could not? Already here, as it were. So, I see you're deliberately attempting to push me into some sort of emotional outburst, aren't you? Well, I'm not so easily swayed, my good man. Stop with the stupid chime! Oh, dear. I'm sorry. I don't know where that came from. I am already here, Master Kratos. Itt is ő van. Hell of a job you did at Ragnarök, General. Wish I could have been there to see you and Sindri take down Thor and Odin. That is not what happened. Yeah, maybe not, but it's the story I like best. Important thing is, Odin's paid in full for what he did to Brock. I know it doesn't fix what's broke, but it ain't nothing. Sorstagadó válvért. Nem rossz, ha örjöngeni akar valaki. Now, I know it's hard being here without them, but I'm sure old Brock would be glad you're here. And I'm sure Sindri, wherever he is, would appreciate you tidying up after yourself. Now go ahead. Kicsit lemaradt a felirat. De durva, nézzétek, itt vannak a könyvek. Szerintem ezeket gyűjtöttem össze ezek a kvázi verses kötetei. Ezt is figyeltem, hogy ez azért itt van. I wonder if Sindri will ever come back. Can this place ever feel like a home after what happened here? I never thought I'd miss their bickering. But it's really not the same place without those two, is it? We will maintain it until his return. Ezt nem tudom, vajon Kratosszal ki lehet-e menni a teknőshöz, ugye volt kint, először találkoztunk a Odin hollójával. The stags are eating their fill. Just as Ratataskr said they would. Maybe he is just trying to build a family. Aren't we all? Hoppá!
Jotunheim kinyílt. De ez miért jó? Ja. Viking temetés. Istenkém, hogy nem mutatja a küldetéseket, meg a... Ez mi? Nem felfedezett misztikus átjáró. To Vanaheim, then. Sounded like Lady Sif managed to convince the old boar to shelter the Aesir refugees. It was his idea. Oh? To foster peace among the Vanir and Aesir. That's brilliant. Shifty bastard must be trying to prove he can out-diplomat me. At least he's not convincing her to marry someone, like some other diplomats would. A deservedly low blow, Your Majesty. Anytime. Előtt eszembe gyorsan lecserélem a relikviámat, mert ez a Huldra projekt, ez hát egy poénnak egész jó volt. Ez kell nekem. Hofud markolata. És akkor innen Asgard maradvány előttem valahol. Aha. Freya, something is on your mind. What is it? Freya's sword. I'm glad he got it back. Odin stole it? Not quite. It couldn't be stolen. It had to be given freely. Freya had it forged in his younger days, imbued with its own motives and passion. For centuries, he swore he would only ever set it down in death or upon meeting the love of his life. Both he and the sword were romantics, you see. Ez mi? Nincsenek ellenfelek. Enemy behind you! It's regenerating! Még darab! Careful, mother! You're covered in black dust! I just had a thought. With Asgard destroyed, where will the Einherjar go? Valhalla exists both inside and outside of Asgard. Aye. I suppose they'll have to find rest somewhere. Oké. Szóval most át kell mennem ezen az egészen.
Ezt a dzsungelt, ezt gyűlölöm. Szerintem a legdurvább össze-vissza, éjjel-nappal, nem Budapest, de van minden. Kratos, Freya, welcome back. Mimir. Lady Sif, Freya, it speaks volumes seeing you here in person. The first of the Aesir to visit us in peace. Really, Your Majesty? It's the capacity of the Vanir's forgiveness that speaks volumes. We know Asgard was more than Odin and his Einherjar. If they'll help us rebuild, they're more than welcome to stay. Aesir and Vanir living together. I never thought it possible. I imagine a severe lack of options for the Aesir helped ease things along. Oh, Mimir. It has truly been a pleasure not listening to your prattling commentary for the last 100 winters. Well, excuse me, milady. 100 winters of Mimir bleating at court? I think I'd rather be exiled. Indeed. Well, the stories I have. Really? Do tell. Well, everything appears to be in order here, diplomacy administered, and all's well. Let's leave these two to their planning, shall we? Okay. Back to it then. Közeledek. Ma jó hír. Hogy beteleportált? Becsúszó szereléssel akart labdát szerezni. Hát jó. A Crocodile Campnél lesz. Azt imádják ezt a helyet. Summoning reinforcements! Ő nem szummonol semmit. Valamit azért csak hozott. Keep an eye on that tail! Teljes. I'm glad we can help these Einherjar on their way, even if they hate us for it. They do not need to spend their afterlife serving a cruel god any longer. Agreed. Csata utasítások. De jelzett valamit, nem? Elmegyek, megnézem, remélem nem fogok emiatt szívni. Harcizett maradványok. Wow. Gondolom ez a limitált mennyiségű felszerelés fejlesztéséhez alkalmas, mert ez csak 10 darab kapu van. Jaj, még eltévedek megint. Hát... Nem
tudom melyik víz gyorsabban a faluból, de a faluból volt a teleport kapu. Vagy legalábbis a helye. Ahol az Yggdrasil mag volt. És azt nem tudom, hogy az engedélyezi, hogy megnyissam a kaput. Basszus, egy gyerek elmaradt. 98%, az ott mi? Gyerünk, Kratos, menni fog. Freya, when Hildisvini went to Helheim, how did he not freeze to death? A perk of the Jofer. The boar-shifting warriors of Vanaheim, as wise in statecraft as they are deadly on the battlefield. So they may shift into whatever form they like. Sure, so long as the only two shapes they'd like to shift into are human and boar. Behalukáztam, hogy itt van még egy portál. Hát ez nagyon fura. Azt mondja, hogy célok, nem célok. Ragnarök után. Jó. Trollkodás! Azok szerint még van valószínűleg egy sárkány, meg egy troll valahol. Jó. Továbbra sem értem, miért adott magot a Ratataskr. Ja. Hát akkor, ha nincs itt semmi, akkor visszamegyek a legelső teleportkapuhoz. Ide. Utálom ezt a helyet. Azt hiszem, be kell gyűjteni a magokat, nem vagy. Oh no, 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 no. Jó, ez megint a vizuális bug.
Miért spawnoltak ezek ide-vissza? Különös. Jaj, nem erre megyünk. Muspelheimba vagy Nilfheimba is volt teleport kapuja. Lehet, hogy akkor ez azt adta meg, hogy van most egy extra teleport kapu oda? Teljesen értem. Miért kéne nekem magokat használnom ahhoz, hogy teleport kaput nyissak, amikor alapból vannak teleport kapujaim? Nem figyeltem, ezek szerint mit mondott az a szerencsétlen kis mókus. Tudok menni a tábor túloldalán. Azt sem tudom, hova jelzi, hogy hiányzik egy gyerekje. Hey, near the little shop I'm running out in the Alpine Desert, there's something y'all are probably gonna see. Oh! Akkor Alfheimba is le kell menni. Sivatag mellé. Jaj, hogy lehet oda kijutni? Hajóval. Talán. Freya, you spoke of your brother's sword. How did Odin acquire it? I'll answer this one. Odin, disguised himself as the most beautiful person Freya had ever seen. This... Raided Freya from his sword. Oh, with embarrassing speed. Hello. I am glad Freya ultimately retrieved it. Me too. My little fool. Mármint ez már a antológia, tehát itt már vége van a fősztorinak, már csak az extra sztori szálakat keresgetem. Ha ez a kérdésed.
Előző adással végeztem a játék fő vonalával. Well, seems like a good time to get back to that story you asked for, brother. One summer, a local laird of renowned eccentricity chose to sequester himself with a small coterie of kinsmen and followers. The aim of their woodland retreat was to achieve enlightenment through study and discipline. Jól van. They took oath. Legyen úgy. Na, azt mondja, hogy erekjék. Minden van itt. Igen. To brook no distractions until they became wise men. Distractions. Aye, women, drink, mostly women. As you can imagine, things deteriorated quickly. By autumn, tempers were frayed and wisdom remained in short supply. One day, I watched as the laird and his brother took their hunt. There they found, at the banks of a river, a lady as fair as any they'd left behind. And we'll just stop there for now. Bizony is amúgy. Vasárnap már valószínűleg, illetve van esély rá, hogy újra Apexezni fogok, hogyha erre jársz. Mármint, hogy attól függetlenül is, csak hogy gondoltam szólok, hogy az elején nem voltál az adásnak, és ott mondtam, említettem, hogy ez a várható. Játszottál azóta amúgy? Vagy most Call of Duty, meg a többi, vagy milyen Modern Warfare, meg a Warfare. Jó, mi se játszottunk annyira ilyesben sokat. Nem kell aggódni. Megyünk, szintezünk egy kis... hogy hívják, a Season Pass-t. Nem muszáj, de mi azt csináljuk. Brother, I've heard my share of stories about your homeland, but I'd also heard that you once fought in a tournament. I fought in many contests. But this particular one, I heard you did battle with beasts, scoundrels, princesses, the undead, automatons, and history's greatest musician. That's not true, is it? I would not speak of this. Fair enough, brother. Hey, you know that shop in the Alpine Desert? Something you might want to see out there. Hát ezt nem fogom megtalálni, úgy érzem. De oda viszont le fogok menni. Szóval kiszállok a hajóból. Hát nyilván, hogy nem itt van, úgyhogy akkor teleport kapuval megyek. És megnézem a teleport kapuval, hogy ez az Yggdrasil magos tudsz, ez mi volt. Ott van, hát... Aj, de szar! Ez csak rá kell nyomnom, hogy nyissa ki. Én meg odafutottam. És hogy telt a hét? That's a realm tear, all right. From Oh, Garn. yeah. Are we going to close it? Hát hogyne, Freya, hát hogyne. Ja! Csak egy ilyen?
Felt that one, brother. A trollokat már párat megtaláltam. Nem tudom, hogy a titkos bosszoknak számít-e. Pont azt néztem az előbb a menüben, hogy ha minden igaz, akkor kell még lennie egy sárkánynak, legalábbis a tippek szerint. Ez a tippem. Ezt akarom kinyögni, csak szerencsétlen lovag nem hagy békén. Hogy tud Freya lőni, miközben zárja a kaput? What? Volt egy sárkány, azt megtaláltam, ugye a Alfheimban. Ja. Illetve... egy trollt találtam... Nem, hogy volt? Alfheimban találtam egy trollt, itt volt 2, abban a kertben, ahol az előbb voltam. Illetve a sárkány volt Svartalfheimban. Na, opak, nem ezt akartam nyomni, bocsánat. Előbb térképet nyitok. Tehát itt elvileg egyetlen egy darab erekje maradt el, az összes többi az 100%-et, ez 99-ben az egyben van ez a térkép. Jó. Itt elmaradt egy... Oké, Asgard maradvány, akkor ide megyek. Először megyek a sivatagi kovácsműhelybe, mert azt magyarázza a kis csaj, hogy ott van valami, ami érdekelhet. Úgyhogy Alfheim, nem, Svartalfheim, sima Alfheim, ez az. Ide megyünk. Ja, felfedezgetem igazából, köszönöm. I look forward to exploring Alfheim and not having to fight elves. Oh? What makes you think that's an option? They've united, haven't they? What possible reason would they have to attack us? Sorry to say, but there are still plenty of elves out in the Barrens eager for conflict. Why? Freya united them. They fought together at Ragnarök. Those who have spent their lives in combat, peace is not always an option. Ő is körülbelül végig kell mennem az összes birodalmon egyszer. Oh, good timing! Remember that thing I said you was gonna want to see? You better go feast your peepers before it's over. Mi? Miről beszél? Hello, Lunda. Hey, guys. Oh. About your brother. I never got the chance to tell you. I know moments like this you're supposed to say sorry and whatnot, but I always known that pretty man had greatness in him. That he'd do something amazing one day, and I'm just... You know, I'm proud that now the 9 realms know it too. I thank you. Anytime, ma'am. Wait a bloody moment. Is that... Thor's hammer and his daughter. I'll make you proud, Dad. Well, good for her. Jó. Ebben a világban nem úgy van, vagy ebben a sztoriban nem úgy van, csak a méltó emelheti meg a Mjolnirt. Vagy ő már méltó rá, úgy gondolja a kalapács, nem tudom. Bármi is megeshet.
Körülnézek, itt elvileg van még egy teleport kapu visszafelé, de kíváncsi vagyok, hogy valami változott-e. Hogy rásimult Freyára. Láttátok? Igen, már nem olyan vészes. Hát még lesz 2, amíg ázok lesz, mert ugye még van 2 berserker. Majd rajzolok nekik egy kis fosbajuszkát. Remélhetőleg nem lesz olyan nehéz. A 6 méter még mindig? What? Hova a fenébe rakták? Ja, tetszik. Gyűjtögetem össze-vissza igazából, ami sorba jön. Use a shield strike! Oh! I wonder how many of these fragments of Asgard there are. A realm's worth of these, so I'd say we have our work cut out for us. Emlékszem, a legelején volt valami, amit ki lehet... Aha. Hát... Majd megtudod, ha megnézed a sztorit. Nem fogom leszpoilerezni, hogy velem mi lett. Ha még nem láttad. Azt mondja, hogy hol a harmadik. Megvan. Ez mellé ment. Na, egy legendás láda elmaradt odabent, az most nem fog érdekelni minket. Asgard maradvány ott. Jó. Pont a teleport kaput nyitottam ki.
Úgyhogy pályán belül teleportálunk ide. Jó. És a sivatagba kimegyünk szánkóval. Kratos, tell me of an adversary from your homeland. It will serve us well if I understand more of your battle tactics. There was Medusa, queen of the Gorgons. Her gaze turned men to stone. A mirror would turn her own powers against her. Or you may remove her head, but that is the hard way. Which did you choose? The hard way. Forget I asked. Ez jó. Mire számítottál, Freya? Azt úgy őszintén. More wreckage from Asgard up ahead. We'll take care of it. Hol lehet bemenni? Aha! Ezek a gennyek kalapácsos izék. Ja. Boss. Nem ezt a gombot keresem! Majdnem jó volt. Nézd már. Most kénytelen ezek az ostoba megoldást választani, hogy ne legyen végén. Ne kelljen újra harcolni velük. Hát jó. Another camp defeated. Aye, and one step closer to giving the realms a shot at healing. Védd meg a börtönt! What? Gyűjtsd össze az erőidet, és siess a börtönbe, amelye elesett Niflheimben. Most a hollófa közelében van, ne hagyjátok a többi rabot megszökni. Ezek a Niflheimban van még valami extra sztori. Ha szeretnél még hasonló videókat látni a csatornán, dobj egy lájkot, iratkozz föl, és nézd meg a következő fejezetet is.